Sokan úgy tekintik, hogy ez az antropikus elv tulajdonképpen egy Istennek a műve, ugye, aki belevitte az anyagba ezeket a tulajdonságokat, ezt a bonyolultság iránti hajlamot. Hát ugye az én véleményem az, hogy ez tulajdonképpen benne van az anyagban, és az antropikus elv az inkább egy másik lehetőség a világmindenség megmagyarázása, mint Isten létének a feltételezése, és érdekesképpen ennek ellenére megemlítem, hogy egyszer Szegeden tartottam nagyon régen egy előadást a földi légkör keletkezéséről, és hát ugye egy szó volt arról, amiket itt elmondtam, a szén-dioxid és a naptevékenység összehangolása, a halak fejlődése, meg az ózon megjelenése, ilyes témákról, és az előadás után mindesre odajött hozzám valaki, és azt mondta, köszönöm szépen, uram, hogy bebizonyított, hogy van Isten. Hát én tulajdonképpen erre nem törekedtem, de minden esetre így is el lehet fogni, de természetesen a tudomány az nem ezt mondja. A lényeg az, hogy ha a világot bizonyos állandók, meg bizonyos kezdeti állapotok irányították. És a lényeg az, megint ha visszatérünk a modellezésre, hogy a modellek szerint, hogyha ezek az állandók nem pont akkorák lennének, amekkorák, akkor most nem ülnénk itt, és nem beszélgetnénk az élet keletkezéséről. Na most van még egy érdekes probléma, ha megengeded, akkor ezt most már hozzáteszem, hogy ugye arról is vitatkoznak, hogy ez mennyire véletlen, meg mennyire szükségszerű, hogy ezek a folyamatok végbe mentek. Na most ennek nem csak akadémikus vonzata van, hanem gondoljunk bele abba, hogy mennél több véletlen történt itt a földi élet keletkezésében, annál kevésbé valószínű, hogy ez ugyanúgy való máshol is végbe ment. Tehát én nekem a személyes véleményem, mert a tudomány erről semmit nem mond, én sem tudom, hanem a véleményem, hogy valószínűleg, hogy sok helyen található, sok exobolygón olyan élet, amely bakteriális, de fejlett gondolkozással rendelkező lények valószínűleg nem olyan nagy mértékben található. És az én véleményem az, hogy a véletlen és a szükségszerűség kombinációja játszott hatalmas szerepet. Az a szükségszerűség volt, hogy keletkezzék a naprendszer. De az már egy véletlen volt, hogy a Föld pont olyan távolságra keletkezett a naptól, pont olyan nagyságú volt, amekkorára szükség volt, hogy az élet kialakuljon. Vagy hát a őseink azok nyilván azért ugráltak ott a fákon, mert ott volt a megfelelő éghajlat az Egyenlítő környékén, hogy ott fás területek legyenek, meg az éghajlat megfelelő legyen. Az már egy véletlen műve volt, hogy pont ott keletkezett ez a kelet-afrikai törésvonal, de minden esetre még gyerekkoromban olvastam, és azóta is mindig benne van a fejemben, hogy Anatole France, a híres francia író, azt írja az Epikur kertje című művében, hogy a véletlen az tulajdonképpen az Isten. De természetesen ugye ilyen értelemben, ahogy itt próbáltam elmondani. Every cell in our body contains a copy of our genome, over 20,000 genes, 3 billion letters of DNA. DNA consists of two strands twisted into a double helix and held together by a simple pairing rule. A pairs with T and G pairs with C. Our genes shape who we are as individuals and as a species. Genes also have profound effects on health, and thanks to advances in DNA sequencing, researchers have identified thousands of genes that affect our risk of disease. To understand how genes work, researchers need ways to control them. Changing genes in living cells is not easy.
But recently, a new method has been developed that promises to dramatically improve our ability to edit the DNA of any species, including humans. The CRISPR method is based on a natural system used by bacteria to protect themselves from infection by viruses. When the bacterium detects the presence of virus DNA, it produces two types of short RNA, one of which contains a sequence that matches that of the invading virus. These two RNAs form a complex with a protein called Cas9. Cas9 is a nuclease, a type of enzyme that can cut DNA. When the matching sequence, known as a guide RNA, finds its target within the viral genome, the Cas9 cuts the target DNA, disabling the virus. Over the past few years, researchers studying this system realized that it could be engineered to cut not just viral DNA, but any DNA sequence at a precisely chosen location by changing the guide RNA to match the target. And this can be done not just in a test tube, but also within the nucleus of a living cell. Once inside the nucleus, the resulting complex will lock onto a short sequence known as the PAM. The Cas9 will unzip the DNA and match it to its target RNA. If the match is complete, the Cas9 will use two tiny molecular scissors to cut the DNA. When this happens, the cell tries to repair the cut. But the repair process is error-prone, leading to mutations that can disable the gene, allowing researchers to understand its function. These mutations are random, but sometimes researchers need to be more precise, for example, by replacing a mutant gene with a healthy copy. This can be done by adding another piece of DNA that carries the desired sequence. Once the CRISPR system has made a cut, this DNA template can pair up with the cut ends, recombining and replacing the original sequence with the new version. All this can be done in cultured cells, including stem cells that can give rise to many different cell types. It can also be done in a fertilized egg, allowing the creation of transgenic animals with targeted mutations. And unlike previous methods, CRISPR can be used to target many genes at once, a big advantage for studying complex human diseases that are caused not by a single mutation, but by many genes acting together. These methods are being improved rapidly and will have many applications in basic research, in drug development, in agriculture, and perhaps eventually for treating human patients with genetic disease.